Szabó Roland vagyok, első éves szegedi gyógyszerész hallgató, és itt járunk Kunfehértón az Extra Kun Pharma ZRT-nél, ahol ma az ipari gyógyszerészetet szeretném nektek bemutatni. Tablettát már mindenki látott, de az előállításának rejtelmeit csak a szakemberek ismerik. Sokan nem tudják, hogy milyen szigorú kritériumoknak kell megfelelnie egy terméknek, ameddig a patikák polcaira kerül. Ezzel ismerkedünk most meg. A gyógyszerek előállításának feltétele a tiszta térrel rendelkező épület, megfelelő berendezések és higiéniás körülmények biztosítása, valamint munkaruházat és egyéni védőeszközök használata. A termék útja a fejlesztésén indul. A gyógyszerészek kidolgozzák a gyártás technológiát, kialakítják a tabletta összetételét és meghatározzák a vizsgálati módszereket. A kísérletek itt laborméretben folynak, majd hosszú engedélyeztetési procedúra után ipari méretre növelik a termelést. Pár vizsgálattal töltött év és az engedélyek megszerzése után indulhat a termék forgalomba hozása, mely minőségét szigorú szabályzat biztosítja. A gyógyszergyártás minden lépését részletesen dokumentálják, betartva a GMP, azaz a helyes gyógyszergyártási gyakorlat irányelveit. Egy anyag beérkezése után a labor mintát vesz belőle, hogy ellenőrizzék, megfelel a kritériumoknak. Késztermék és gyártásközi ellenőrző vizsgálatokat is végeznek itt a gyógyszerészek. Mérik például a tabletta szétesését, hatóanyag tartalmát, a hatóanyag kioldódását. Minden egyes gyártási folyamatot ellenőriznek, és ha minden rendben, zöld utat kap a következő folyamathoz. A gyártás első lépésében az anyagok receptúra szerinti pontos, milligrammos bemérése és dokumentálása következik. Ezután, mivel a kiindulási anyagok többsége alkalmatlan a közvetlen tablettázásra, jól gördülő granulátumot készítenek belőle gyúrógépben granuláló folyadék segítségével. Az átgyúrt homogén anyagot meleg levegőn szárítják, ez a fluidizációs szárítás, mely során a granulátum lebegő állapotban szárad és veszi fel a tablettázáshoz alkalmas formát. A tablettázás folyamán két prészerszem halad körbe egy forgótáron és pontosan meghatározott nyomás kifejtésével hozza létre a tabletta végleges formáját, majd portalanítja azt. Ezzel még nem áll készen a csomagolásra. Kapnia kell egy speciális védőréteget, ez a filmbevonás alatt történik. Folyamatos keverés mellett bevonó folyadékot permeteznek a tablettákra, majd szárítják őket. Ezzel az ízelfedést, a célzott hatóanyagleadást, a hatóanyag fénytől, oxigéntől való védelmét biztosítják. A vizsgálatokat követően csomagolásra kerül a tabletta, ahol elnyeri piackész formáját a termék. Ezt egy összefüggő gépsor végzi, melynek az elején bliszterezés folyik, majd betegtájékoztatóval bedobozolják az elkészült blisztereket, gyűjtődobozba teszik, és végső minősítést követően pedig a nagykereskedőkhöz kerül a gyógyszer, és onnan megy tovább a patikákhoz. Itt látható az egész folyamat egyben. Remélem a nézők hasznára vált a videó, köszönöm a figyelmet!